Sziasztok! Hát tudjátok, hogy balfaszők a nyitásukból. Szóval legyen még egy nyitás. Hát, tudjátok. Nagyon szar vagyok belőle. De ha nyitok valamit, egyből eladjuk. Mert úgyse fér bele a csapatomba. Ha egy gyervi, akkor meg berakjuk. Vagy egy CM, mert most pont kiáll valaki. Na. Nyitni kell. Pörgessük. Pörögjön. Nem pörögjön. De tőle Toti. Nézzük. Szar lesz. Gulácsi, ne szabad, meg kinyitottam. És miért nem látszódik a fejük? Hát, aki nézi a sorcaimat, azok tudják, hogy a Gulácsinál azért jobb kapusom van. Szóval szerintem eladjuk. Mert azért ez a Gulácsinál azért jobb. Szóval, bocs, Gulácsi, de szeretünk meg mindent, csak most nekem te nem kell lesz, szóval. De be is megyek. Hol vagy? Itt vagy. Hát ez is szarnyitás volt. Sajnos. Nem tudjuk, Gulácsi miért csak ennyit ér amúgy, de 21 milliót ahhoz képest, hogy Tatilap, és most jött be. Ahhoz, na láttad. Látjátok. Egyértelműen itt fog lecserélni. Még egy kicsit gyűjtöm rá a pénzt, mert az a baj, hogy eladhatatlan. Akkor tudom, mind a fél keltem eladhatatlan, ő eladhatatlan, itt az egész védi eladható, csak ő nem. Ő se eladható, a Kaká se eladható. Itt történt egy kis változás, meg a RB-be is. Kaká meg a Silva az eladhatatlan, az Itó is, ez egy fasz is. 1, 2, 3, 4, 5 eladhatatlan van a csapatomba. Még 6 volt. Szóval haladunk. Következő Dégusz. Egy Triágó Silva lesz, aki cserélve lesz. És 103-as a csapatom. Szóval haladunk, gyerekek!